meg leszálltak. Hogy mezőtúrról visszajöttünk, nagy nehezen tényleg ilyen dél 11 fele, akkor le tudtam ülni a gépem elé. Mi? Azt mondtad, hogy ha valaki szerint nem vagy nemzeti hős, az pofán veled. Itt vagyok, gyere, üssél. Ne hegyetyézz. Azt mondtad bizony, novemberben. Na? És akkor... Lesz ütés? Figyelj, üthetsz de mi a véleményed? Azt, hogy én nyomorult senki, az így féreg vagy, de figyelj csak, de mi vagyok az? Kezdjük bandikatával, ha ütsz egyet, én visszaütök egyet. Érte fogod kapni. Ne hegyetyézzél, mondjad. Meg vagyok már. Hát mert megérdemelted. Érdemelnél lenni a nagyobbat is, csak én úriember vagyok, fogyatékos nem tudok. Meg vagyok én nem úgy sérülve, úgyhogy... Kit érdekel? Na, beváltod az ígéretedet, vagy takony-gerincű lesz? A bandikatánál az volt a helyzet, nem érdekel, mi a bandikatával? Nem érdekel? Én meg videóztam. Mondom, kus. Az a vélemény, hogy te leírtad novemberben, hogy aki azt mondja, hogy te nem nemzeti hős vagy, azt te kiütöd. Itt vagyok, üssél Endike, üssél Recskapoly. Na mi van? Beszartál? Beszartál? Mi van? Üssél. Nem tudsz normálisan beszélgetni semmiről? Te mondod, ezt te, nemzetkrónikás, te. Én azt mondom. Nem fogok veled normálisan beszélni. Egy dolgot kérdeztem, te ezt leírtad. Beváltod az ígéretedet, vagy akkor ebben takonyberész leszek természetesen. Hát jó, azt mondjuk megszoktuk tőled, de figyelj csak, tudod, ha most te mész föl, megint le leszel húzva elég sok ezerrel. Remélem ezzel tisztában vagy. Ki által? Bocsánat, Jutka, egyébként téged nem akarok megijeszteni. Nem tudom, 50 000 az eltűnt, nem tudjuk hova. Nem tűnt el, de adtad védelmi díjként. Azt visszaadja most a Kozma. Na, addig álljak én, tudod, hogy adja fog visszaadni, mint Márkomát. Pont úgy fogja ő azt mondja, hogy... Ezt mondja. Na figyelj csak, tehát tényleg ilyen takony-gerincű vagy? Ekkora nagy az interneten a pofád utána, élőben semmi? Mi? Kérdezem. Na, ennyire nagy a pofád, és utána meg élőben? Ja, de hát pont olyan puhaslag vagy, mint Mercivel. De mire vagy kíváncsi? Figyelj, köszönöm szépen, Jutka, nagyon bírlak. Nézd oda. Ez volt az első jó mondatod, ami nem vagy velem, de nem baj. Hát igen, nem lenne veled. Ő is ellen. Figyelj csak, ezek sokkal régebbi dolgok, amikor te még nem ismered a Sodit. Na, úgyhogy figyelj csak. Bandikata, az téged nem érdekel bandikata, nem érdekel semmi, utána az összes patkányságot. Fizettél egy forintadót Magyarországon? Nem kerestem annyit, hogy eljusson. Jaj, ha eljusson oda, szóval nem jelentetted be, talán azért nem. Autista leolvadás? Így is kikapcsolták a villanyt. Autista leolvadás? Kit érdekel? És Tedd a live-ot! Senki az volt, mert nem voltál hajlandó elmenni normális munkát csinálni. Hanem ott van a fiki kamera előtt, csinálom a dolgokat. 1 percet van rá, hogy leállíts a live-ot. Szélkerékvágshop, mond valamit? Az történt. Ez mit történt? Mondjad, mit történt? Megszereztem a gyakorlatot, aztán... Megszerezted a gyakorlatot. Hagyjál már, milyen informatikus vagy te, egy kvarcjátékban nem bírsz elemet cserélni, bazd meg. Na mi van? De mit csináljak én vele? Mit csináljak én vele? Beszélgessünk. Nem beszélgetünk, ide jöttem a pofonomért. Adod vagy nem adod? Akkor nem fogom adni azt. Na, hát gratulálok. Jó, ez itt nem volt elég? Hát nagyon sajnálom, Sodika Bodika. Szevasz. Nem szévasz, itt jön a vonatot. Figyelj már, jobbat tenni az emberiségnek, amikor nem felszállnál rá, ha nem tudod valami más, de... Elé, persze, igen. Nem mondtam ilyet, de szép egészségedre. Jó van. Na? Arra megyünk. Igen, persze, erre mentek, De azt Jutka. hittem, hogy Nem, arra arra Figyelj megyünk. csak, azt remélem tudod, hogy Pesten is várni fognak téged. Nem baj az. És ők is megkérdezik ugyanezt. Jutkával semmi probléma, ő nyugodtan el van. Jó, De most a bandikatán kívül nem mondtál más. Nagyon régóta nem ismered, hogy milyen patkány alapon dolgokat csinált. Én nem mondom. Vagy a bandikatán kívül... Bandikatán kívül az összes patkányságot beelim, az összes patkányságot Linzbe, az, hogy gyakorlatilag te nem akarsz dolgozni, csak nyerészkedni. Röviden ennyi probléma. Nem dolgozott? Dolgozik? Igen, mert most dolgozol? Figyelj, csak itt jön a vonat. Egy utolsó kérdésem majd lesz hozzád, remélem válaszolsz rá őszintén. Válaszolok le. Akkor van, nyugodtan sétálj el, ahol szeretnél, és remélem nem törlöd le ezt a szart. Nem. Egy világ utolsó nyomorult csicska vagy, remélem tudod. Egy igazi nyomorult csicska. Te nem jössz Pestre? Nem megyek Pestre, mert nem ott van dolgom. Menjél szépen, szálljál a roldra, Na. Nem tudom, hogy mi történt, de majd akkor a vonatról még próbáljuk elmondani, el akarsz Sodi, az mondani. utolsó kérdésem az, hogy amúgy feltetted-e? Mit? A faszomat a szádba, buzi, gyere. Jó van. Na. Szóval. Jó.
Na szóval, Na szóval most merre megyünk? Jobb, hogy van. arra, de merre akarsz ülni? Mert ott Akkor itt minden akarsz